Sziasztok! Itt vagyunk a Grand Hotel Esztergomnál, most érkeztünk meg, az asztalokat már felvitték, a dekoráció a helyén. Nézzünk csak körbe, ott van a bazilika. Gyertek velünk, pillantsatok be a kulisszák mögé. Szia! Szia! Jaj, de jó válaszod! Hogy hívnak? Hogy vagy? Én jól vagyok, köszönöm. Te hogy vagy? Remélem jól érzik magukat a szállodámban. Nézzük már, mit csinálnak a többiek. Csupa arany és fekete a díszítés. Itt már fel is állítottuk a kaput. Családi vállalkozásban dolgozunk, még ezt nagymamám alapította 1976-ban, és én minden akartam lenni, csak virágkötő nem. Ezt a szakmában nagyon jól tudják, akik ismernek, és végül itt kötöttem ki, mert szeretem a kreativitásomat itt kiélni. Geometrikus formákat kaptam, mint virágtartó állvány, és én úgy gondolom, hogy ehhez a teremhez, ehhez a stílushoz, ezek a virágok, hogy harmonikus legyen, ezek passzolnak. A hortenziától a vaxvirágig minden megtalálható. Többféle csokrot, többféle stílust hoztam, már csak azért is, hogy tudjatok választani. Ez ilyen kis egyszerű kis rózsás, anemone, liziantusz, vaxvirág, zöldek közül pisztácia, eukaliptusz, abból is több fajtát raktam bele. Krisztéképpen csinálják a virágokat. Most jönjük. Az asztalok. Ezzel tudok, ezt kell még beszélni. Meg ilyen kis virágos meghívók voltak, amit a grafikusunk kézzel készített. Nagyon-nagyon szép kézzel van festve az egész. Nézzük meg a következőt. De szépek. Elsősorban esküvői meghívókat készítek, és mindenféle papírárut, a nagy napra is, menőt, ültetőkártyát, ilyesmiket. Azt szeretem nagyon ebben a munkában, hogy mindig boldog emberekkel dolgozhatok, és egy nagyon-nagyon jelentős és pozitív eseménynek a részese lehetek én is, és ez nagyon megtisztelő, hogy így megbíznak bennem a párok, akár ismeretlenül is. Egyedi mintákat használok, mindet én rajzolom, külön-külön a sok kis virágot, meg levélkét, és utána ezekből komponálok össze mindenféle bokrétákat, koszorúkat, sormintákat, vagy akár csak egyetlen virágot használva, így nagyon változatos mintákat tudok létrehozni. Igen, itt, ahol állunk, ez éppen az egyik jelenlegi kedvencem, mert persze mindig más a kedvencem. Ez egy bézs virág, egy kicsit ilyen szürkéskékes levelekkel és bogyókkal. Azért szeretem, mert van egy kis szecessziós beütése, és ez kicsit különlegessé teszi. Mutatok belőle, akár a boríték belsejét is ki lehet szépen bélelni vele, vagy akár egy pausz meghívóra is felkerülhet ugyanaz a minta. Mindenkinek szép esküvőt! Ide került egy madárka is. Hát ez nagyon csiné. Csak meg ne egye a sütit.
A mai fotózásra kétféle tortát hoztam. Az egyik egy minimál torta, igazából ez a stílus áll közel hozzám. A töltelék benne az egy mangó musz, fehér csokoládékrémmel, és a mai trendek, tehát a 2022 tavasz-nyár, mondhatjuk azt, hogy a matt cukorvirágok azok most előtérbe fognak kerülni. A nagyobb tortán is inkább a kevés virágdíszítést használtam. Az orchidea szerintem az egyik legjobb virág pont erre. Ez élővirág, én általában a tortáimon élővirágot használok, de nyilván, hogy a esküvői párral mindent egyeztetni szoktunk, hogy ők mit preferálnak, hogy legyen élővirág, vagy szárított mezei virág, ez is ugye évszaktól függő, az esküvőnek a stílusától, meg az, hogy mit szeret, milyen stílusa van magának az esküvői párnak is. A krémeimet azok nem nagyon édesítem, mert távol áll tőlem a nagyon cukros és a nagyon vajas dolgok. Eleve mindenhez laktózmentes mascarponét használok, így megkönnyítjük a pár helyzetét azzal, hogyha a násznép között van, aki ilyen-olyan dologra érzékeny, akkor ez nem okoz gondot. Gluténmentesből igazából csak sajttortát szoktak tőlem kérni, ugye ott egy nagyon szigorú ANTS-es megkötés van, hogy az egy külön konyha kell, de természetesen cukormenteset és laktózmenteset azokat készítek. Sziasztok, Menyhár Sándor vagyok, másodjára van szerencsém az Esküvő Klasszikkal együtt dolgozni ilyen style shooton. Elég fárasztó napon vagyunk túl, illetve az utolsó szedben várjuk a párt jelen pillanatban. Egész jóra értékelem a napot, egy picikét az idő volt hűvös, emiatt egy picikét kellemetlen volt kint a fotózás, videózás, viszont a belső helyszíneken úgy gondolom, hogy mindent a lehető legjobban sikerült lehoznunk. Alapvetően 2012 óta foglalkozom vágással, filmezéssel, utómunkával, az esküvős szegmensbe pedig 2017-ben léptem be, és azóta foglalkozom tulajdonképpen ezzel az időmnek a nagy részében, mondhatjuk úgy, de nyilván emellett ezer más dologgal is foglalkozom, ami képalkotást illet. Szeretlek mindenért, ami vagy. Mindenemmel, ami csak én vagyok. Hát ez nagyon szép. Itt van egy idézetes. Ami főleg gyönyörű, hogy ez mind kézzel van felfestve. Lássuk meg, milyen ruhákat küldött nekünk az Imperial Salon. Mennyi csipke. Na, mennyasszonyi ruhákat már kicsomagoltuk. Van itt minden, ami kell. Gyöngyös, csipkés, még csipkés, bunda, elmaradhatatlan egy téli esküvőhöz. Egy kicsit ilyen krémszínű csipke gyöngyökkel, ez ami fantasztikusan szép ez a ruha. És még tollas ruhánk is van. Jé, itt a mennyasszony! Izgi, nézzük meg a szobákat. Egy kis esztergomi bazilika a háttérben. Az ágy, nézzük kintről, látszódik vajon a bazilika? Aha, bazilika az ablakból. Bazilika az ágy felett. Hello, nézzétek! Itt okos tükör van.
Nagyon jó! Szoktunk olyat, hogy mutatom. Igen, össze-vissza. Játszol, és akkor a Kriszti pedig felfogsz a két kezekkel. Igen, a fotózást 2009-ben kezdtem talán. A Pure Photót 2016-ban alapítottuk, ha jól emlékszem, de 2017-től fotózunk rendszeresen esküvőket. 2017-től már egy kollégám velem jött egyből, Farkas Balázsnak hívják, de ő már nincs itt, ő most máshol fotóz. Együtt szoktuk fotózni az esküvőket. Köszönöm a lehetőséget az Esküvő Klasszik magazinnak, hogy újból meghívtatok engem fotózni. Ez immáron a 3. alkalom, ha jól emlékszem. Állítólag ez az utolsó spot, úgyhogy megcsináljuk. Ja, amúgy kövessétek a Pure Photót Instán, Facebookon, Twitter nincs. Instán és Facebookon, megnézzétek meg a weboldalunkat. És most veszi. Most veszi. Most veszi. Most veszi. Bemegyünk a szobába. Leveszünk a hálószobás jelenet. Akkor csukd be az ajtót. Szia! Viszlát.